érdekeltek, hogy a 13. havi nyugdíjat megszüntessék. Erről a kultúráért és innovációért felelős miniszter beszélt az idősügyi konzultáción. Brüsszellel szemben mi a magyar nyugdíjasok érdekét képviseljük, mi a 13. havi nyugdíjat biztosítjuk. Hankó Balázs hozzátette, a kormány betartotta az elmúlt években tett ígéretét, megőrizte a nyugdíjak vásárlóértékét, a 13. havi nyugdíjat pedig, amit a baloldal megszüntetett, visszaépítették. Az idei költségvetésben mintegy 536 milliárd forintot különítettek el a 13. havi nyugdíjra. 2021 óta már csak nem 2000 milliárd forintot költött erre az állam. A baloldal által elvett időskori ellátás visszaállítása az Orbán kormány egyik legfontosabb vállalása volt, amelyet be is tartottak. Erről ír a Mandiner. A portál emlékeztet, komoly csapást jelentett a nyugdíjasoknak a bajnai kormány azzal, hogy 2009. júliusától megszüntette a 13. havi nyugdíjat. Bajnai Gordon akkor a súlyos gazdasági válságra és Magyarország államcsőd közeli helyzetére hivatkozott. Jakab Szinthia összeállítása. Nem tudunk kötelezettséget vállalni. Ezt Gyurcsány Ferenc mondta 2008. októberében egy 5 párti egyeztetésen, aminek fő témája a Nemzetközi Valutaallappal történő megállapodás volt. A bukott miniszterelnök csaknem egy évtizeddel később, 2017-ben így magyarázta a 13. havi nyugdíj eltörlésének történetét. Nekem korlátozni kellett a 13. havi nyugdíjnak a maximumát 80 000 forintban, és többek között azért mondtam le, mert láttam, hogy ez sem lesz elég. Akkor azt állította, ő a kormányzása idején sosem akart elvenni a pluszjuttatást, csupán korlátozni kényszerült. E program végrehajtása fájni fog. A 13. havi nyugdíj megszüntetéséről 2009-ben született végső döntés. A javaslatot a Gyurcsány Ferenc vezette kormány nyújtotta be, de végül Bajnai Gordon miniszterelnöksége alatt szavazták meg. Ez akkor 240 milliárd forintos elvonást jelentett a nyugdíjasoktól. Komoly csapást jelentett a nyugdíjasoknak a Bajnai Gordon vezette, magát szakértői kormánynak nevező baloldali kabinet azzal, hogy 2009. júliusától megszüntette a 13. havi nyugdíjat. Fogalmaz keddi cikkében a Mandiner. A portál emlékeztet, hogy a Bajnai kormány először a 13. havi nyugdíj 2009-re járó második részletét vette el, 2010-től pedig teljesen megszüntette azt arra hivatkozva, hogy az időseknek is áldozatot kell hozniuk. De a baloldali pártoktól most is hallani hasonló felvetéseket.